Szeretettel köszöntök mindenkit, Kócsó László vagyok, és a következő bemutatóban 3 dologról szeretnék beszélni. Az első az a kávé, és azt gondolom, hogy ha valaki kimondja azt a szót, hogy kávé, akkor igazából nem nagyon kell róla beszélni, hiszen mindenki tudja azt, hogy mit is jelent, mit is értünk az alatt, hogy kávé. A következő dolog az már talán egy kicsit különösebb, vagy érdekesebb, ez a Ganoderma, gyógygomba, és bevallom, én sem hallottam erről a gyógygombáról, mielőtt ezzel az üzlettel el nem kezdtem foglalkozni, tehát erről is fogok majd mondani néhány gondolatot, de a legfontosabb dolog, amiről igazából szeretnék beszélni, ez a pénz. Ha valaki elkezd hallgatni egy ilyen prezentációt, akkor különböző kérdések merülhetnek fel rögtön az elején. Az első ilyen dolog, hogy mit is akarnak nekem eladni. Én hiszem azt, hogy a multilevel marketing az nem az értékesítésről szól, nem arról szól, hogy valakit rá akarunk beszélni valamilyen termékre, hanem a tájékoztatásról. Arról a tájékoztatásról, hogy mi miért ezeket a termékeket használjuk. Ugye fölmerülhet kérdésként, hogy miben is akarnak beszervezni, ugye ez a kulcsmondat, a beszervezés. Itt is szeretném rögtön az elején tisztázni, hogy ez nem egy ilyen beszervezős dolog. Arról beszélünk, hogy milyen termékeket használunk, miért használjuk ezeket a termékeket, és aki meghallgatja ezt a tájékoztatót, az el tudja dönteni, hogy ő szeretne kedvezményesen hozzájutni ezekhez a termékekhez. Aztán nagyon fontos kérdés az elején már, hogy mikor is lesz vége. Én bízom benne, hogy kb. 30-35 percben el tudom mondani ennek az üzletnek a lényegét. És a legfontosabb, amiről igazából szeretnék beszélni, hogy miért jó ez nekem, miért jó ez önöknek, akik ezt a tájékoztatót hallgatják. Legelőször ezt egy olyan oldalról szeretném megközelíteni, hogy én miért döntöttem ez mellett az üzleti lehetőség mellett. A fő termékünk, mint már a bevezetőből kiderült, hogy a kávé, és a kávénak van egy olyan tulajdonsága, hogy az emberek nem felejtik el a kávéjukat meginni. Tehát én például nem találkoztam még olyan emberrel, aki mondjuk délelőtt 11 órakor a homlokára csapott volna, és azt mondta, hogy elfelejtettem meginni a reggeli kávémat. Olyannal viszont már találkoztam, hogy valaki esetleg az étrendkiegészítőjét, vitaminját elfelejtette volna bevenni. A következő nagyon lényeges indokom az volt, hogy az emberek nem akarnak a kávéjukról lemondani. Tehát nem találkoztam még olyan emberrel, akit mondjuk elbocsájtottak volna a munkahelyéről, és ezt követően kijelenti, hogy oké, akkor holnaptól nem kávézok. Tehát a kávé az az élvezeti cikk, amiről az emberek valószínűleg a legutoljára mondanának le, ha egyáltalán le tudnának róla mondani. Ugye az emberek többsége az nem kávéfogyasztó, nem egyszerű kávéfogyasztó, hanem kávéfüggő. Tehát nem tudja úgy elképzelni a napját, hogy meg ne igya az egy vagy több kávéját. És a mi tapasztalatunk pedig az, hogy aki elkezdi fogyasztani a ganodermás kávékat, az egy idő után nem kávéfüggő lesz, hanem ganodermás kávéfüggő, ami alatt azt értem, hogy egyszerűen nem tudja meginni a hagyományos kávét, azt a kávét, amit esetleg előtte 15-20 évig is rendszeresen fogyasztott, annyira fogja érezni a különbséget. És üzleti szempontból a legfontosabb indok az, hogy minden kávéfogyasztónak nagyon sok kávéfogyasztó ismerőse van. Tehát, hogyha valaki azon gondolkozik, hogy az ő számára ez az üzlet működik-e vagy sem, akkor csak egyetlen egy dologba gondoljon bele, hogy hány olyan ismerőse van, aki nap mint nap kávézik. És hogyha úgy gondolja, hogy ismer olyan embereket, akik nap mint nap kávéznak, akkor ez az üzlet őnek is tud működni, hiszen csak el kell nekik mondani a saját terméktapasztalatot, meg kell nekik mutatni ezt a úgynevezett ganodermás kávét. Nagyon fontos nyilvánvalóan, hogyha valaki üzletileg elkívánja magát kötelezni egy multilevel marketing üzlet mellett, akkor megnézzük a céges hátteret. Tehát megnézzük azt, hogy ki is áll az üzlet mögött, hiszen csak akkor van értelme munkát szerintem belefektetni, hogyha látjuk, hogy van egy biztos háttér, látjuk azt, hogy hosszú távon tudunk dolgozni egy céggel, és hosszú távon számíthatunk jövedelemre. A mi üzletünk mögött a DXN elnevezésű cég áll, amely a világon a legnagyobb ganoderma termelő. Ez azt gondolom, hogy egy nagyon fontos dolog, hogy egy szektorban a cég a piacvezető. Aztán nagyon lényeges a cég szempontjából, hogy
a multilevel marketing cégek között forgalom alapján jelen pillanatban 40. helyen áll. Még csak egy 19 éves cégről van szó, illetve 18 és fél éves cégről van szó. Én azt gondolom, hogy ilyen rövid idő alatt ez egy fantasztikus eredmény. Nagyon lényeges, hogy nem rajtunk akarják kipróbálni, hogy ez a termékcsalád működik-e vagy sem, hiszen az elmúlt 18 év alatt több mint 5 millió regisztrált törzsvásárlóra tettek szert. A cég malajziai központú, és ebből adódóan elsősorban az ázsiai térségben erős, de az összes földrészen megtalálható már nagyon sok országban. Nagyon lényeges szintén a cég szempontjából, hogy tőzsdén van, ami ugye abból a szempontból fontos, hogy nyilvános és átlátható, bárki az interneten hozzáférhet, minden tőzsdei cégnek ki kell adnia magáról egy úgynevezett pénzügyi jelentés, egy olyan riportot, amiben minden adata benne van. Ezek az adatok a DXR-ről az interneten keresztül bárki számára elérhetőek. Mégis azt gondolom, hogy a döntés szempontjából a leglényegesebb információ az úgynevezett One World, One Market és One Dragon koncepciója a cégnek. Mit is jelent ez? A One World, One Market koncepció nagyon egyszerűen azt jelenti, hogy bárhol lehet világon kávézó ismerősünk, és meg tudjuk mutatni neki ezt a terméket, ezt az üzleti lehetőséget, és mindenféle földrajzi korlát nélkül az illető regisztrálni tud törzsvásárlónak, vagy egyáltalán tudja fogyasztani a terméket, és hozzá legközelebb álló irodából kiszolgálják. Tehát nincs semmiféle földrajzi korlát, bárhol tudjuk építeni az üzletünket. Az íra a pontot úgymond viszont a One Dragon koncepció teszi fel, ami alatt a cég azt érti, hogy mindent, a teljes folyamatot úgymond egy kézben tudja tartani, ami azt jelenti, hogy saját ganoderma ültetvényei vannak, saját kávéültetvényei vannak, saját spirulina kultivációja van, saját noni farmja van, tehát ő saját maga termeli az alapanyagot a termékeihez, saját gyárai vannak, tehát nem átbrendelt termékeket forgalmaz, és mindezt ugye a saját hálózatán keresztül teszi meg. Ez nem csak a minőségre a garancia, hanem az árra is, tehát ilyen minőségű termékeket ezen az áron más ez miatt nem tud előállítani, hiszen ez egy óriási versenyelőnyt biztosít a cég számára, hogy nincs kitéve külső piaci folyamatoknak. Nagyon röviden néhány gondolatot a Ganodermáról, amely a DXN legtöbb termékének a fő alkotóeleme. Én mivel sem orvos, sem természetgyógyász nem vagyok, ezért nem szeretnék túlságosan a részletekbe belemenni. Itt ez bővebben érdekel, nagyon sok nyilvános ismertető anyag áll rendelkezésre. Néhány dolgot szeretnék kiemelni a Ganodermával kapcsolatban. Az egyik lényeges dolog, hogy nincs ellenjavalat a fogyasztásával szemben, tehát ugye ez egy gyógygomba, ez egy élelmiszer, tehát nem gyógyszer, ezért bármilyen korú, bármilyen nemű, bármilyen betegségben szenvedő ember úgymond fogyaszthatja ezt a gyógygombát. Következő mondat, ugye a kedvencem, ugye a mindenre jó, arra szokták mondani, hogy mindenre jó, amit nagyon el szeretnének adni. Én most ezt egy másik oldalról szeretném megközelíteni. Azért mondom azt, hogy mindenre jó a Ganoderma gomba, mert nem egy konkrét betegségre hat. Tehát nem kell megkérdezni azt, hogy valakinek ilyen betegsége van, akkor arra jó a Ganoderma, már csak azért sem, mert ugye a hatályos uniós törvények miatt semmilyen élelmiszert, semmilyen étrendkiegészítőt nem lehet összekapcsolni gyógyhatással. Tehát a Ganoderma az nem egy konkrét betegségre hat, hanem a szervezetnek az úgynevezett öngyógyító képességét javítja, és az alkotó elemei által egy nagyon erős méregtelenítőszer például. Szintén fontos tudni a Ganodermával kapcsolatban, hogy bármeddig fogyasztható. Tehát ugye vannak olyan gyógynövények, amelyeknek a szedése során szünetet kell tartani időnként, ugyanis a szervezet ellenreakciót válthat ki. A Ganoderma az nem tartozik ebbe a körbe, tehát bármeddig, bármilyen mennyiségbe fogyasztható. Azt viszont szeretném kiemelni, hogy mivel ez a gyógygomba úgymond működik, ezért lehetnek olyan hatásai, amik esetleg elsőre furcsák. Tehát, hogyha valaki például erős fejfájást észlel a fogyasztása során, akkor ez nem azt jelenti, hogy a gomba rossz, hanem például azt jelenti elsősorban, hogy ő nem fogyaszt megfelelő mennyiségű folyadékot, és ezért a méreganyag nem tud hol távozni a szervezetéből, aminek az egyik mellékhatása a fejfájás lehet. Tehát nagyon lényeges, hogy a megfelelő folyadékbevitel meglegyen a termékfogyasztása során. Abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy ez a Ganoderma gomba ez nem egy új találmány, hanem a hivatalos orvoslás által is ismert, sőt nem csak ismert, hanem elismert gyógygomba. Tehát például a magyar orvosi tankönyvekben is megtalálható. Bárki konzultálhat a saját orvosával, és tájékozódhat a gombával kapcsolatban.
Nagyon sok független kutatási tapasztalat áll rendelkezésre, tehát a DXN-től függetlenül nagyon sok információs anyag foglalkozik, kutatási anyag, felmérés foglalkozik a ganodermával, és az egyik legnagyobb független orvosi portálon, a PubMed.org-on azt lehet mondani, hogy több száz, több ezer oldalnyi dokumentáció érhető el a ganodermával kapcsolatban. A cégnek a fő terméke a kávé. Ugye általában a kávéval kapcsolatban kétféle kutatási adat áll rendelkezésre. Az egyik bőszen bizonyítja, hogy a kávé mennyire egészségtelen, a másik pedig ennek az ellenkezőjét, hogy a kávé mennyire egészséges. Nem gondolom azt, hogy az én tisztem lenne eldönteni, hogy kinek van igaza, főleg azért, mert az a tapasztalat, hogy a kutatási eredményeket nagyban befolyásolja a kutatás finanszírozók szándéka, úgymond. Én mindig azt szoktam mondani, hogy érdemes esetleg megnézni, hogy azok az emberek, akik a kávéültetvényeken dolgoznak a nagy kávétermelő országokban, azoknak van esetleg gyomorsav problémájuk, van-e esetleg vérnyomás problémájuk, annak ellenére, hogy naponta nagyon sok kávét megisznak. Akkor mi lehet a probléma az Európában vagy a fejlett országokban fogyasztott kávéval, ahol ugye a kávéfogyasztók nagyon nagy többsége 15-20-30 év kávéfogyasztás után ugye különböző gyomor problémákkal küzd, nagyon savas a gyomra, vagy esetleg vérnyomás problémája van. Nagyon lényeges, én azt szoktam javasolni mindenkinek, hogy érdemes elolvasni otthon a kávézacskón, a kávé csomagolásán, hogy mit tartalmaz az a kávé, illetve hát mennyi kávét tartalmaz az a kávénak nevezett valami, amit eddig fogyasztottak. A DXN kávéira a következő jellemző. Egyrészt maga a feldolgozási eljárás az természetes. A kávéknak például nincs csersav tartalma, ezért nem savasítanak. Nagyon lényeges, hogy semmiféle mesterséges adalékanyagot nem tartalmaznak a DXN kávéi, tehát ezek kávét tartalmaznak. Ez azt gondolom, hogy fogyasztói szempontból szintén nagyon lényeges. És a kávé mellett tartalmaznak egy kiváló gyógygombát, a ganodermát, amivel ugye azt tudja elérni a ganodermás kávét fogyasztó személy, hogy nem felejti el a ganodermáját bevenni, és minden nap be tudja vinni a szervezetébe ezt a rendkívül hatásfokú gyógygombát, és meg tudja tapasztalni neki a pozitív hatását. Ugye, ami nem elhanyagolható szintén, hogy a különbség azonnal érezhető, hogyha valaki megkóstol egy csésze ganodermás kávét, akkor azt fogja megtapasztalni, hogy kávéíze van, egy kellemes kávéíze van, bármennyire is ízleli, nincsen gombaíze, viszont csak akkor lehet megtapasztalni a pozitív hatásait, hogyha valaki úgy próbálja ki a terméket, hogy minimum egy dobozzal úgy fogyaszt el, hogy nem iszik mellette más kávét. És kulcs az azon van, hogy nem iszik mellette más kávét. Tehát mindenképpen azt javasolnám, hogy aki eldönti, hogy megtesz annyit úgymond az egészségért, hogy kipróbál egy másfajta kávét, ha már erre a döntésre jutott, akkor úgy próbálja ki, hogy nem iszik mellette más kávét. Ezt tudom, hogy nagyon egyszerű kimondani, azért is beszélek róla egy kicsit többet, viszont ugye egy kávéfogyasztó ember ugye megszokta, hogy ha megkívánják egy kávéval, akkor elfogadja, vagy vannak neki különböző kávézási szokásai. Az elején erre nagyon fókuszálni kell, vinni kell magunkkal a kávét, kis zacskókban van ugye instant kávé, és kérni kell egy csésze forró vizet, hogyha a kávézás örömének szeretnénk hódolni, de semmiképpen ne ígyunk mellette másfajta kávét, hiszen nem tudja kifejteni akkor a hatását, nem tudjuk megérezni a különbséget, hogyha valaki mondjuk reggel megiszik otthon egy ganodermás kávét, és utána napközben még megiszik 3-4 hagyományos kávét. Tehát ez a lényeg, viszont nem egy doboz után, hanem valószínűleg néhány nap után már mindenki fogja érezni azt a különbséget, amit ez a kávé tud biztosítani a szervezete számára. Ugye nagyon fontos, hogy a kávé az egy élvezeti cikk. Tehát bármit mondhatnék én erről a termékről, hogyha bármennyire hatásos, úgymond egészségügyi szempontból, hogyha nem volna finom az íze, akkor nem fogyasztanák az emberek. Ezért a DXN különböző összetételű kávékat kínál, hogy mindenki megtalálja számára a legmegfelelőbbet. A képen jelenleg a legnépszerűbb kávénk, a Black kávé látszik, amely kizárólag ganodermát és kávét tartalmaz, tehát nincs benne semmi más, és nagyon fontos, hogy bármennyire is ilyen kis zacskóban van, én senkinek nem javasolnám azt, hogy egy zacskóval megígyon egy csésze kávénak így elsőre. A tapasztalat az, hogy általában 2-4 adagnak fogyasztják az emberek ezt a zacskó kávét. Mindegyik kávénkat forró vízbe kell beletenni, de nem forrásba lévő vízhez. A dobozokon rajta is van, hogy 80 fok alatti hőmérsékletű víz az ajánlott, mert 80 fok fölött a ganoderma az veszíthet a hatásából.
A következő kávénk a 3-1-ben kávé, amely az előbb bemutatott black kávén kívül még tartalmaz növényi alapú tejport és nátcukrot, további ízesítés nélkül is lehet fogyasztani. A képen a harmadik kávéként megjelent Zimokka, az igazából az európai cappuccinónak felel meg, és a 3-1-ben összetevőin fölül tartalmaz még csokoládé ízt, csokoládé port, ezért egy ilyen rendkívül lágy, kellemes ízlatást lehet megtapasztalni. Ez amúgy az én kedvencem. A következő kávé az a Maca Vita kávé, amit úgy is mondhatnánk, hogy egy ilyen gyógynövénybomba, mert a Ganodermán kívül tartalmaz ginzenget és a maca gyógynövényt. Az európai piacra került már kifejlesztésre a krémkávé, amely nem tartalmaz hozzáadott cukrot, viszont a Ganodermán kívül megtalálható benne a növényi alapú tejpor. És van még egy új 6. féle kávénk is, a Maca EU kávénk, amely nem tartalmaz Ganodermát, viszont megtalálható benne a maca gyógynövény, és fokozottan meg lehet tapasztalni ennek a hatását. Ennyit röviden a kávékról, és a cégnek még több mint 100 féle terméke van, amiből most már egyre több elérhető itt a magyarországi piacon. Különböző kategóriákba tudjuk besorolni ezeket a termékeket. Az egyik nagy kategória az étrendkiegészítők. Általában ugye az a tapasztalat, hogy valaki megkóstolja a kávét, megtapasztalja egy idő után ennek a pozitív hatását, és bizalma lesz nem csak a cég iránt, hanem a Ganoderma iránt is, és szeretné nagyobb dózisba bevinni a szervezetébe a Ganodermát, ezért különböző porok, kapszulák formájában is elérhető, illetve vannak más gombakészítményeink, van algány, illetve további fantasztikus termékeink. Én most nem tudnék beleférni az ígért időbe, hogyha minden terméknek a nevét, alkotóelemét, hatását felsorolnám. Azt javaslom önnek, hogy amennyiben érdekli bármilyen konkrét termékünk, kérjen bővebb információt attól, aki ezt a videóüzenetet önnek elküldte. A következő nagy kategória az élelmiszerek. Ugye vannak olyan emberek, akik nem kávéznak, például itt ugye Európában gyerekek sem kávéznak, az ő részükre tudjuk ajánlani a forró csokit, illetve vannak különböző teáink, különböző élelmiszer termékeink, ganodermás cukorkánk, nunitalunk, egyéb fantasztikus lugosítószereink. A cégnek van egy óriási kozmetikai gyára, ahol többek között személyes higiéniás termékeket is gyár. Ebből Európában elérhető például a szappan, a fogkrém, a sampon és a tusfürdő. Itt hadd mondjam el azt, hogy én miért szeretem igazából ezt az üzletet. Azért szeretem, mert biztosra vehetek. Tehát tudom azt, hogyha egy 30-35 év fölötti személynek felajánlom a kávét kipróbálásra, és valóban úgy próbálja ki ezt a kávét, hogy nem iszik mellett más kávét, akkor vissza fog jönni. Ugye a fiatalabb korosztály azért nem biztos, mert hát egy fiatal szervezet az bármilyen szemetet képes még befogadni, nem fogja annyira látványosan érezni a hatását. A másik termék, ami viszont mindenkinél működik, azoknál is, akik nem kávéznak, és a fiataloknál és időseknél is egyaránt, ez a Ganodermás szappan. Ez egy olyan szappan, amiben kizárólag pálmaolaj van és Ganoderma gomba keveréke, és már az első kézmosás után lehet érezni a különbséget. Nagyon pozitív hatással van a bőrre. A következő nagy termékcsoport a kozmetikumok, a DXN-nek a kozmetikai termék családjának is egy része elérhető a magyarországi piacon. Azt lehet mondani, most már a teljes termékféleség skála hozzáférhető, de természetesen még folyamatosan a jövőben is fognak beérkezni újfajta termékek. Én nagyon röviden ennyit szerettem volna mondani a termékekkel kapcsolatban, és most akkor, hogy meg is jelent, beszéljünk az üzletről. Általában, hogyha valaki meghallgat egy ilyen prezentációt, akkor hogyha az előadó jól mutatta be az előnyöket és a tényeket, akkor a végére gondolkozhat úgy, hogy hát mégis teljesen logikus, amit itt hallott, és hát lehet hogy meg tudná csinálni. Ugye ilyen gondolatok kavarognak benne, és morfondírozik ugye azon, hogy akkor most hogyan is álljon neki, mennyire lehet biztos abban, hogy ő is sikeres lehet ezen a területen. Ez általában addig szokott tartani, amíg a környezetének nem beszél erről a lehetőségről, mert a környezete az teljes mértékben tudja őt biztosítani, hogy abszolút nem alkalmas erre, és semmi értelme egy ilyen dologgal foglalkozni. Én ezt azért írtam fel egy ilyen diára, mert ez így van. Tehát ebben nem lehet mit kezdeni, ezt tudomásul kell venni, ez mindenkinél így működik. Ennek az egyik oka valószínűleg az, hogy a szeretteink, az ismerőseink már hallottak múltélveles
próbálkozókról, akiknek nem jött össze, sőt, esetleg anyagi veszteség is érte őket, sőt, ugye vannak olyan cégek, akik az MLM-et használják föl arra, mint kulcsszót, hogy különböző pilotajátékokat tegyenek legálissá, ahol ugye csak az elsők nyerhetnek vele, tehát valószínűleg van valami rossz tapasztalat. És nyilván az elején, amikor még nem tudunk fölmutatni eredményt, amikor még nem vagyunk hitelesek az üzletben, akkor nem tudjuk megvédeni tulajdonképpen magunkat, nem tudjuk, vagy sokkal nehezebben tudjuk összeszedni az érveinket. Én a következőkben ehhez szeretnék egy kis segítséget adni, hiszen, mint mondtam, nem tudunk ezzel a szituációval mit kezdeni, ebben mindenki fog találkozni, én is találkoztam ezzel, úgyhogy én inkább arra fókuszálnék, hogy mi lehet a megoldás, mit lehet mondani a kétkedőknek, miért a DXN üzlet, tehát miért érdemes ezzel foglalkozni. Az első legfontosabb ér szerintem, hogy a belépő termék az élvezeti cikk. Tehát ez az, ami úgy szoktam mondani, hogy mindent visz. Tehát egy olyan termék van a kezünkben, amiről nem kell beszélni, hiszen hogyha azt mondjuk, hogy kávé, akkor mindenki tudja, hogy miről beszélünk. Ez az a termék, hogy az elején is elmondtam, amiről nem akarnak az emberek lemondani, amit nap mint nap fogyasztanak, amit nem felejtenek el fogyasztani. Tehát ez a legfontosabb dolog, hogy egy olyan termék van a kezünkben, amire az embereknek szükségük van, hogy a felnőtt lakosság 83%-a fogyaszt nap mint nap rendszeresen kávét. A következő nagyon lényeges dolog, hogy van egy kényszerítő szabályoktól mentes marketingterv. Tehát egy átlag prezentációban most nekem hosszú perceket kéne arról beszélni, hogy hány embert kell beszervezni, és milyen kötöttségek, milyen feltételek vannak, hogyha valaki jutalékhoz szeretne jutni. Nagyon lényeges, hogy a DXN-nek az alapkoncepciója az, hogy annyira bízik magában a cég, bízik a termékeibe, hogy mindenféle kényszerítő szabályoktól mentes marketing tervet hozott létre. Tehát mindenki annyi terméket vásárol, amennyire szüksége van, nincs semmiféle magas csatlakozási díj, és mindenki olyan tempóban dolgozik, amilyen tempóban ő tud, akkor tart szünetet, amikor akar, tehát semmiféle megkötöttség, semmiféle elvárás nincs. Nyilvánvalóan ez nem egy pilótajáték, hanem egy fogyasztói hálózat, tehát mindenki akkora jövedelemre fog szert tenni, amekkora munkát és amilyen minőségű munkát belefektet ebbe az üzletbe. Nagyon lényeges, hogy mivel ugye ez egy termékforgalmazói hálózat, nagyon lényeges, hogy milyen a logisztika. Itt jelen pillanatban Magyarországon egy kiváló logisztika áll mögöttünk, ami azt jelenti, hogy bárki munkanapokon délig leadja a megrendelését, a következő munkanap a futásszolgálat kopogtat az ablakán vagy az ajtaján, és kiszállítja neki a terméket. Az ország több pontján vannak már úgymond helyi lerakataink, ahova bárki személyesen bemehet és megvásárolhat akár egy doboz kávét is. Nagyon fontos volt személyesen az én számomra is, aki ugye nem orvos, nem természetgyógyász, hogy egy professzionális terméktámogatás áll a cég mögött. Említettem már, hogy itt az Európai Unióban egy kicsit más a szabályozás, mint mondjuk Ázsiában, ahol ezekkel a termékekkel gyógyítanak, és ezekhez a termékekhez kapcsolódóan gyógyítókat képeznek. És a mi rendelkezésünkre is áll egy úgynevezett ganoterapeuta, aki bármikor meg lehet kérdezni arról, hogy bizonyos betegségek esetében milyen tapasztalatok vannak. Ugye a kínai gyógyászat egyre inkább elfogadott és elismert itt Európában is, és a cég mögött egy óriási tudásbázis áll, egy óriási tapasztalati tőke áll, és ezeket meg tudja az érdeklődőkkel osztani igény esetén. A számomra úgymond szintén az egyik leglényegesebb, ez úgynevezett online képzési és üzletépítési rendszer, amit nem a DXN, hanem mi itt Magyarországon tettünk az üzlet mögé, fejlesztettünk ki, amiről mindjárt részletesen is fogok beszélni. Ez az online képzési és üzletépítési rendszer több elemből áll. Az egyik eleme egy nyilvános weboldal. Bárki, aki csatlakozik az üzlethez, az azonnal és teljesen díjmentesen igényelhet most már nem 10, hanem 11 nyelven weboldalt, és hogyha neki éppen Németországban vagy Oroszországban vannak ismerősei, akkor akár német vagy orosz nyelvű weboldalt is tud kapni, amin keresztül be tudja mutatni az ismerőseinek az üzletet, és amin keresztül az ismerősei nem csak megismerhetik ezt az üzleti lehetőséget, hanem be tudnak csatlakozni az üzletbe, tudnak terméket rendelni, amit a helyi iroda kiszolgál. Ami ennél is lényegesebb, hogy áll az üzlet mögött egy úgynevezett intranet rendszer, amely egy online oktatási rendszer. Ugye a mai benzinárak mellett, főleg egy vidéki kollégának nagyon költséges már
Budapestre, vagy egy másik vidéki helyszínre elutaznia, ahol még ugye további költségekkel fog találkozni, és a mi koncepciónk az volt, tapasztalatokból adódóan, hogy egy olyan támogatást adjunk az üzletépítőinknek, ami megvédi őket attól, hogy túlköltekezzenek az üzletben. Tehát, hogyha valaki minimális anyagi háttérrel indul, akkor itt valóban nincs befektetés, hiszen, ahogy említettem, a weboldal teljesen díjmentesen kapja meg, ami egy nagyon fontos eszköz az ő számára az online üzletépítésben. Ezen kívül az internetben minden képzési anyaghoz hozzáférhet teljesen díjmentesen. Tehát akár, hogyha valaki ma csatlakozik, akkor már holnap meg tudja kapni ezt az internet hozzáférést, már rögtön le tudja tölteni mondjuk egy online startképzésnek teljesen díjmentesen az egész anyagát, akár videó, akár MP3 formátumba, és minden ismeretanyaghoz folyamatosan hozzáfér, és mondanom sem kell, hogy ez is 11 nyelven áll rendelkezésre, tehát teljes mértékben másolható külföldön is. Ugye manapság az a tapasztalat, hogy az emberek egyre kevésbé olvasnak sajnos, egyre gyorsabb és lényeges, direktebb információra van szükségük, ezért kifejlesztettünk egy videó-e-mail rendszert, ami szintén teljesen díjmentesen a tagjainknak a rendelkezésre áll, és vannak előre elkészített kész videóüzeneteink, amit el tudnak küldeni az ismerőseinknek, és nem csak, hogy el tudják küldeni, hanem a rendszer vissza is jelez arról, hogy az illető megnézte azt a videó e-mailt, vagy sem. A rendszer mögött áll még egy komplett hírlevél management system, ami azt jelenti, hogy egyrészt vannak előre megírt oktató és értékesítő hírlevelek, termékbemutató hírlevelek, illetve mindenki tud készíteni saját magának, amennyivel erre szüksége van, további automata személyre szabható e-maileket, és az ennek komplett menedzsmentjét is minden számítástechnikai tudás nélkül egy nagyon egyszerű webes felületen el tudja látni. És befejezésül arról szeretnék beszélni, ami azt gondolom talán a leglényegesebb, hogy miként és hogyan tud valaki ezzel az üzlettel foglalkozni. Ugye említettem már többször, hogy semmiféle anyagi befektetéssel nem jár az, hogyha valaki szeretne csatlakozni ehhez az üzleti lehetőséghez, ehhez a rendszerhez. Ugye bárki törzsvásárló lehet, és ezzel együtt üzletépítő is, aki kifizeti az egyszeri 5000 forintos regisztrációs díjat. Tehát azért azt gondolom, hogy ezután bátran mondhatom, hogy nincs anyagi befektetés, hiszen a mai világban sajnos 5000 forint ez nem nevezhető annak. Abban a pillanatban, hogy valaki regisztrált, mint törzsvásárló, akkor 25%-kal kedvezményesen tudja meg, 25%-kal kedvezőben tudja megvásárolni a termékeinket, fogyaszthatja bármelyik termékünket, ami elérhető a piacon. Tehát ez az egyik formája annak, hogy valaki az üzletben részt vegyen. Utána ugye a következő kategória, az a próbálkozó kategória, és nagyon fontosnak tartom leszögezni, hogy ezt nem mint negatív kifejezést vizsgálják. Én a próbálkozó alatt azt értem, aki azt mondja, hogy oké, tetszik ez a lehetőség, megpróbálom. Kipróbálom magamat, megpróbálom, hogy ez számomra működik-e vagy sem, próbálkozom bemutatni a termékeket, vagy próbálkozom bemutatni az üzleti lehetőséget. Semmi gond nincs ezzel a kategóriával, a próbálkozókból lesznek majd később a sikeresek, viszont nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy ha valaki így próbálkozik, akkor a próbálkozó jövedelmet is várjon el. Mivel mondom, ez nem egy pilótajáték, hanem egy fogyasztói hálózat, egy fogyasztói üzlet, ahol a bevétel a termékforgalmazásból, a termékfogyasztásból van. Tehát, hogyha valaki próbálkozik, akkor a cég is megpróbál neki fizetni, ugye a próbálkozása arányában. És ugye van a harmadik kategória, a vállalkozó, ami alatt ugye azt értem, hogy valaki fölismeri ebben a lehetőségben az igazi üzletet, mint ahogy ezt tették jó néhányan, és vállalkozói attitűddel, vállalkozói hozzáállással kezdi el, és ugyanúgy, mint hogyha egy saját vállalkozása volna, ugyanúgy figyel oda minden apró részletre, ugyanúgy képzi magát folyamatosan, és ugyanúgy rendszeresen és magas minőségben végzi a tevékenységet. És hogyan is kell végni ezt a tevékenységet? Mint ahogy említettem az elején, a cél nem a meggyőzés, hanem a tájékoztatás, és mindenki igazából először a saját termék tapasztalatában lehet hiteles. Tehát, hogyha valaki még nem foglalkozott üzletépítéssel, akkor nyilvánvalóan az ismeretség körébe, vagy akár egy ismeretlen előtt is nehezen lesz hiteles abban, hogy mekkora üzleti lehetőség a DX-en. Viszont, hogyha kipróbálta a terméket, és mondjuk elmúlt tőle a gyomorégése, akkor ebben a saját terméktapasztalatban maximálisan hiteles lehet, ezt senki nem tudja tőle elvitatni.
Aztán akinek vannak kételjei azzal kapcsolatban, hogy a dolog az ő számára működik-e vagy sem, annak egy nagyon egyszerű próbát javasolnék. Hogyha úgy döntött, hogy kipróbálja ezt a kávét, akkor ugye fogyassza nyilvánosan, például menjen be a munkahelyére, és igyon mások előtt kávét. És a kulcs itt van, hogy nyilvánosan fogyasztom, tehát nem eladom, nem tukmálom, nem szervezek be senkit sem, hanem nyilvánosan fogyasztom. Mit fog történni néhány napon belül, vagy akár néhány órán belül, de bizonyosan rövid időn belül? Az fog történni, hogy az ismerőseinek, a kollégáinak föl fog tűnni, hogy ők egy másfajta kávét isznak, mint eddig, és meg fogják tőle kérdezni, hogy miért ezt a kávét fogyasztja. És ilyenkor nem kell átkapcsolni úgymond ilyen bemutató üzemmódba, és elővenni a termékkatalógust, meg a belépési nyilatkozatot, hanem a kérdésre kell válaszolni. El kell mondani azt, hogy miért ezt a kávét fogyasztják, miért döntöttek ennek a kávénak a fogyasztása mellett, és nagy valószínűséggel a kollégájukat is fogják érdekelni azok az előnyök, amiket abban a pillanatban elmondott. És hogyha náluk is működik a termék, mint ahogy azt már megtapasztaltuk nagyon sok esetben, akkor érdekelni fogja egy idő után az üzlet is. Azt szoktam mondani, hogy előbb-utóbb senki nem tudja megakadályozni, hogy az ismerősei, akik látják, hogy ő milyen kávét fogyaszt, azok csatlakozzanak ehhez az üzlethez. Tehát a kulcs azon van, hogy megmutatni és nem eladni, tájékoztatni és nem meggyőzni. Befejezésül a miért. Nagyon sokszor megkérdezték tőlem azt, hogy kik lettek és miért lettek ebben az üzletben sikeresek. Ha csak a magyarországi példákat nézzük, akkor azt látjuk, hogy azok az emberek, akik ma ebből az üzletből élnek, azok a lehető legkülönbözőbb háttérrel érkeztek, különböző korúak, de nem igazából volt bennük közös. Illetve később jöttünk rá, hogy egyetlen egy közös dolog, az mindenképpen volt bennük, és van bennük, az, hogy volt egy nagyon, nagyon erős miértjük, hogy miért akarják ezt az üzletet megcsinálni, és egy miértjük, hogy miért ez az üzlet. És hogyha ez előttünk van, ez a két miért, akkor nem tudnak bennünket megingatni az esetleg olyan negatív visszajelzések, amik a nem megfelelő információkból adódnak. Úgyhogy én befejezésül fölírtam ide a 4 legfontosabb miértet úgymond, hogy miért érdemes ezzel az üzlettel foglalkozni. Az első az, hogy mert igazából ez az egész üzlet csak arról szól, hogy az illető, akit megszólítottunk, az el tudja dönteni, hogy kipróbálja ezt a kávét vagy sem. Ilyen egyszerű. Tehát sem másról nem szól üzleti befektetésről, nem szól egy olyan dologra, amit nagyon hosszan kéne átgondolni. Egyszerűen arról van szó, hogy elmondom neki, hogy én miért fogyasztom ezt a kávét, és ő pedig eldönti azt, hogy hajlandó-e kipróbálni, hajlandó-e annyit megtenni például azért, hogy jobban érezze magát, hogy elfogadja az én ajánlásomat, elfogadja az én tapasztalatomat, és kipróbálja. Ezt mindenki meg tudja csinálni. A következő nagyon fontos miért, hogyha elgondolkozunk azon, hogy oké, belevágtunk egy üzletbe, de mekkora a piaci lehetőség. Nagyon sok statisztikát hozhattam volna ide. Én egyetlen egy érdekes számot említenék meg. Minden 30 másodpercben csak Európában 120 000 csésze kávét isznak. Tehát óriási a piaci lehetőség. Itt Magyarországon is még csak nagyon az elején vagyunk, néhány ezer kávéfogyasztó családdal úgymond, tehát sokkal könnyebb még olyan emberrel találkozni, aki még életében nem hallott a ganodermás kávéról, mint olyannal, aki fogyasztja. Az elején is említettem, egy nagyon fontos visszacsatolás lehet a számunkra, hogy rengeteg kávéfogyasztó ismerősünk van. Tehát nem csak egy elméleti lehetőség, hanem egy valódi kézzelfogható lehetőség van a kezünkbe, hiszen mindannyian nagyon sok kávéfogyasztó embert ismerünk. És tapasztalatból tudjuk, hogy akár ön is meg tudja csinálni ezt az üzletet, hogyha megvan a miértje, megvan az okja annak, hogy miért akarja megcsinálni ezt az üzletet, végig gondolja ezeket az érveket, ezeket a nagyon fontos döntési pontokat, amik ezt az üzleti lehetőséget támogatják. És a végére kitettem ide egy örök igazságot, hogy az igazán nagy üzletek egy jó kávé mellett köttetnek, és azt gondolom, hogy ez a mi üzletünkre különösen igaz. Én ezzel a záró gondolattal szeretném megköszönni figyelmét, és sikeres döntést kívánok, sikeres kipróbálást kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen!